Hú, most ilyen vulkánokat látok. Most jön felém az a szarvas ember. Jön felém az a vulkán, az a szarvas ember. We gon' burn it down. Go crazy, berserker. Halló? Halló, Sintértelep? Eptelep, igen. Itt vagyok a Damjanics utcába. Itt szabadon mászkál egy nagy barna kutya, itt morog mindenkire. Maradjál ma! Támad? Tehát támadó pozícióban van. Onnan jött át hozzátok a Mikulás bácsi. Igen, és rohadt a manda. Nem létezik. A szaloncukron fehér a bevonat. Deres. Hallod, ennyi figit bukszád, de most komolyan. Szevasztok, Siposék jelentkeznek a karanténból. Tanult kollégám, testvérem Peti be fogja mutatni, hogy hogyan is lehet ebben a helyzetben jól érezni magunkat. Szervusz Péter! Sziasztok, köszöntök mindenkit! Na, merre lesz a fuvar, mami? Na majd adok én itt neked nagy arcoskodni! Hát mi az anyád jó Isten itt képzett, hogy Vazulin így lealázod? Mi? Te tróger! A few moments later. Azt hiszed, hogy én olyan bamba vagyok, mint a Lekrámba? 2 hours later. Mi? Te gyártod itt azt a nagy méteres pofádot? 1 eternity later. Hát ez hülye! Most meg hova me? Hát mi most én vezessek? De hülyeséget csinálom. Nem is ismerjük, bekvártélyozta magát, és álmunkban kirábol minket. A fingópárnál félted, vagy a bőgő tehenet? Pedig tök jól lezártuk ezt az utcát. Mi lehetett a baj? Hát az kis köcsögök, hogy a Vérszapó utcába jó naponta egy autó beteszi a lábát. Ráadásul azzal a marha nagy eszetekkel. Egy zsákot szálltatok le. Fostömlők. Hát miért kaptam, hogy hagyjon ki a bőröt? Hát szakra ütök már meg egy terhesznőt! Téged meg a kocsiszóra neveltük, mi? Ha igen. Levettem a kádat benzinnel, na az agyamhoz mindjárt lelökte a szívet. Képzeld el, ott a kádon a benzin, gondold el. Jaj, anyósom meg leengedte, azt itt öblítőn, hogy nem gyújtott rá. Jaj, meg hoztak egy csomó budipapírt, bár nem igen használok én budipapírt még, csak hogy hátra szaladok a kert végébe, azt ott a paradicsomok között elintézem a nagy dolgomat. Ilyen magasra nőttek tavaly is. Reggelente sárga-sárgot keresek a szememben. Hát ezzel fertőtlenítsék te nyomorék! Hova slattyogsz azokkal a viszeres csülkeiddel? Én kérem, bírom a karatét! Főzzünk jó bablevet. Nem hiszek neked. Jó bablevet. Gyertek át. Az asszony várt ideket állják meg. Megeszküszünk a bablevetre. Na, kis butik eljöttök?